éjféli fürdés. A tóma tiszta, éber és oly éles fényű, mint a kés. Lobogva lélegző tükör, mit lassú harcban összetör karom csapása. Nyugtalan heves fogakkal visszamar a mélyen megzavart elem. Legyőzve, lustán fekszem el és hallgatózom. Csillagok rebbennek csak, mint elhagyott egek vízébe zárt halak, tűnődve úszó madarak. Elnézem őket, röptüket, az irgalmatlan és süket egek között én árva szörny, kit páncélnyom, heges közöny, ki mit se kér és mit se vár, csak bámul hosszan és puhán. Sikamló sűrű pikkelyek lepik be sűrűn szívemet, a mélyen édes jó iszony, kitéphetetlen orvszigony, mit észrevétlen vert belém a víz, s a lassú mély. Mert len hínáros rét lobog, alant a kagylók boldogok, szívük remegve tölti meg a fénnyel érő sűrű csend. És mintha hívást hallana, zuhanni kezd az éjszaka. Moszat, sodor vagy csillagok, nem is tudom már hol vagyok. Talán egy ősi ünnepen, hol ég is, víz is egy velem. És mindent elöntve valami időtlen sírást hallani.